kis számok közt a legkisebb. Nevetéstől és énekszótól volt hangos a köfénművelődési ház szerdán. Az intézményben ezúttal Tom Petiék örvendeztették meg dalaikkal a fogyatékkal élőket. Jó a kedved, aludj nagyobbat! Az énekes úgy véli, ismét sikeres koncertet tudhatnak magunk mögött. Ennek titka pedig szerinte az, hogy mindig igyekeznek a legnépszerűbb, leghallgatottabb slágereiket elhozni a fellépésekre. Mindenképpen olyan dalokat választunk, amit ismernek is a gyerekek, illetve interaktív, tehát tudnak velünk együtt mutogatni, tapsolni, énekelni, játszani, mindenféle interaktív elemet bevetünk az ilyen koncerteken. A zenés rendezvény a Kisgyémántok Egyesület jóvoltából jöhetett létre, amely képviselői egy különleges ajándékkal szerettek volna kedveskedni a tanulóknak. Imádják a gyerekek, hál' Istennek, és ez a mi örömünkre is szolgál. Mi nekünk az ő örömünk, a mi örömünk, úgyhogy mi együtt örülünk velük, boldoggá tesz mindenkit, és ez a lényeg. A mostani programra három iskolából, az Ezredévesből, az Arany Jánosból és a Zentai úti általános iskolából érkeztek a gyerkőcök. Az intézményekben nem csak most, a mindennapokban is nagy hangsúlyt fektetnek arra, hogy a tanulók minél több élménnyel gazdagodjanak és játszva tanuljanak. A köfénművelődési ház már nem először adott otthont a rendezvénynek, amelyek természetesen a jövőben is tovább folytatódnak majd, tudtuk meg Simon József igazgatótól. Mi ezeket a programokat fölkaroljuk, támogatjuk, és hát térítésmentesen adjuk az intézményünket, sőt a szervezésben is részt veszünk. Nem olyan régen egy másik együttes adott itt műsort, általában rászoruló gyerekeket fogadunk itt, és próbálunk Nagy Zsoltékkal együtt egy élményt, örömet nyújtani a gyerekeknek egy koncert formájában. Simon József elmondta, legközelebb szeptemberben szerveznek majd koncertet az iskolásoknak, akkor Grillusz Vilmos örvendezteti majd meg a gyerekeket.